Nagy szeretettel köszönt mindenkit a Kettős Kereszt Ketten Főzünk csatorna. Almás pitét mutatunk ma nektek, csak hogy gyors éttermi változatban. Almán és pár csepp citromon kívül szükség lesz még fahéjra, keményítőre, barna cukorra, egy csipet sóra és esetleg egy minimális vajra. Először is meg kell hámoznunk az almát, erre több módszer is létezik, mi kést használtunk, aztán pedig felszeleteljük őket közepesnél kisebb kockákra. Ne túl nagyra, de ne is túl piszurkára, úgy nagyjából ekkora méretet kell elképzelni, és aztán az így felszeletelt almákat, hogy ne barnuljanak be, helyezzük egy tál citromos, illetve citromlés vízbe. 3 almából kb. Ennyi kockácska lett. Miután felszeleteltük az almákat, a darabkákat belepakoljuk egy edénybe. Meghintjük 1, 2, 3, 4 kanál barna cukorral, ez finomítatlan nátszukor egyébként, de sima cukrot is lehet használni. Citromból pár cseppet eresztünk hozzá. A belehullott citrommagokat nem árt azért eltávolítani, később így tettünk mi is. Meghintjük fahéjjal, és teszünk hozzá egy csipetnyi sót is. Ezután szépen összekeverjük, és feltesszük főni. Onnan lehet tudni, hogy már fő, hogy közben bugyborékol. Minél előre haladottabb állapotban van, annál óvatosabban kell kevergetni, hiszen nem célunk, hogy pürét készítsünk. A kívánt krémes hatás eléréséhez fogunk egy kis vizet, fél deci, 1 deci vizet, és feloldunk benne ennyi kukorica keményítőt, jól összekevergetjük. Fontos, hogy ne magában tegyük bele a kukorica keményítőt, hanem oldott állapotban, ne csapódjon ki, és így szépen hozzáadagoljuk. Semmi más varázslat nem kell, ez megteszi a hatását. Mondjuk közben néha nem árt megkóstolni is, természetesen óvatosan, hiszen forró, nyelvre vigyázni, és hogyha esetleg még igényel cukrot, akkor utólag tehetünk bele. Ne is menjünk messzire, inkább figyelgessük, hiszen a fővési folyamat rendkívül látványos, tehát szemmel látható, ahogy sűrűsödik, pépesedik a töltelék. És megnézzük, hogy nagyjából milyen halmazállapotú, ezt egy kis kanál segítségével érdemes egyébként ellenőrizni. Ha már így néz ki, akkor nyert ügyünk van, úgyhogy elzárjuk a gázt, és félretesszük hűlni. Télen erkély, terasz a legmegfelelőbb. Addig sem tétlenkedünk, amíg hűl a töltelék, elővesszük ezt a leveles tésztát, szépen kiterítjük, és hát szemre is lehet látni, hogy mennyi fog kelleni belőle. 6 egyforma darabot fogunk belőle vágni. Egy ilyen leveles tészta, ha 6 felé van osztva, akkor lesz pont olyan méretű majd ez az úgynevezett pite, amilyenre szükségünk van. Na, belemegy a töltelék, nyilván nem akartuk a forrót, ez már jól ki van hűlve. Az egyik felébe beletesszük a tölteléket, a tészta oldalait megkenegetjük vízzel, hogy jobban tapadjon, majd ügyesen ketté hajtjuk, lezárjuk, hogy még hatásosabban legyen lezárva, érdemes egy villát, egy bevizezett villát használni, ahol ezeket a széleket szépen összenyomkodjuk, nem annyira, hogy átvágja, hanem csak, hogy jól egymáshoz tapadjon, majd ezeket a csúnyábbnak ítélt széleket egy kés segítségével el is távolítjuk. Mint említettem, 6 darab pitét, úgynevezett pitét, vagy jobb lenne inkább táskának nevezni, 6 darab ilyen táskát készítettünk, ezek bemennek a fagyasztóba minimum 20 percre, és amikor kivesszük, lehet látni, hogy nem nyeklik, ahogy mi felénk szokták mondani. Na most ezeket forró olajba fogjuk helyezni, hát mi 2-esével. Sütési időt nem érdemes mondani, hát nagyjából 2 perc, annál semmiféleképpen nem kell több, még 2 percnél hamarabb ki is vettük, hiszen szemlátomást
kapja a színét, és amikor már úgy gondoljuk, hogy szép aranybarna, akkor kivehetjük. Hát a miénk egy kicsit sötétebb, mint a gyors éttermekben kapható, úgymond háziasabb, 1,5-2 perc kellett hozzá. Itt mindenkire rábízzuk, tehát aki szereti, hogyha jó sötét színű, akkor tovább bent hagyhatja, de semmiféleképpen sem tovább, tehát oldalanként 2 percnél többet ne szálljunk rá. Nem valós időben mutatjuk a sütést, egy kicsit fel van gyorsítva, de még így is van alkalmam elmondani, hogy mi 2 menetben készítettünk ilyen almás táskát, hiszen a 3 almából bőven maradt töltelék egy következő menethez is. 2 különféle tésztát használtunk egyébként, ez amit a videóban lehet látni, ez a sima hűtős, illetve másodjára egy ilyen gyors fagyasztott tésztát használtunk, amit nekünk magunknak kellett kinyújtani, és az volt a tapasztalat, hogy az első, tehát ebben a videóban látható tészta jobban bevált ennél a sütésnél. A legfontosabb dolgokat, amikre érdemes odafigyelni, azt még egyszer összefoglalom, tehát hideg tészta, hideg töltelék és forró olaj. A félretett almás-táskáknak pedig nem szabad hátat fordítanunk, mert ha így teszünk, mire visszafordulunk, azt fogjuk észrevenni, hogy megette a család. Az anyagi ráfordításról csak annyit kell megemlíteni, hogy tulajdonképpen csak a tésztát kell megvásárolni, az összes többi úgyis van otthon, az alma az meg magától ugye nő a fán, cukor, só, meg az összes többi az biztos van a szekrényben, úgyhogy nagyon olcsón ki tudunk belőle jönni. Nem kell nagy matematika hozzá, hogy egy gyors éttermi almás pitéhez vagy almás táskához képest mi kb. A 10-szeresét meg tudjuk csinálni, ugyanannyi anyagi ráfordítással. Olyan ételről beszélünk, ami mind az 5 érzékszervünkre hat, látás, szaglás, tapintás, ízlelés. Ha ez meggyőzött bárkit is, akkor az nyugodtan nyomja meg azt a bizonyos gombot, azzal a felfelé mutató hüvelykujjal. Az 5. érzéket, a hallást pedig engedjétek meg, hogy demonstráljam ebben a videóban. Nincs is több hozzáfűzni valóm. Ne felejtsétek el, ketten főzni jó. Jó étvágyat kívánunk, sziasztok!